tulajdonképpen törekszem arra, hogy, tehát, hogy a rendelkezésemre álló korlátozott eszközökkel, de megpróbálom lebontani azokat a akadályokat, amik adott esetben ott állhatnak a kívülálló és a mű között. Tehát, hogy természetesen mondjuk sokkal meghatározóbbak a szakmai szempontok, mint a kívülálló szempontjai egy mű elkészítése közben, hiszen az egész tevékenység ugye a szakmai közeg inspirációinak, konszenzusainak, diskurzusainak a függvényében alakul. Ez teljesen természetes. Hát a művészet fogalmam az a saját tevékenységem által is, de hát nagyrészt a közeg által definiált elemekből áll össze, mint hogy a tudománynál is az van, hogy ugye lehet persze a C-vitamint újra felfedezni, de fölösleges, tehát azt nem tartják tudományos eredménynek vagy teljesítménynek, ugyanúgy ugye hát a művészetben is az van, hogy vannak bizonyos olyan területek, amik egy-egy korszakban mindig jobban az érdeklődés homlokterében állnak, vagy olyan eszközrendszerek, vagy olyan témák, meg egyéb dolgok, ami természetes is. Azt is lehet látni, hogy van egy ilyen ritmikusság, egy ilyen hullámzás a figyelembe, tehát ezt mondjuk nagyon egyszerűen megfogalmazva, ez tulajdonképpen a ízlés, érzékenység, és ez akkor dől el, amikor bekerül valaki a buliba. Tehát ez ugyanúgy jellemzi a művészeket, mint a művészettörténészeket, tehát hogyha éppen egy aszketikusabb, visszafogottabb, esztétikailag visszafogottabb időszak van, akkor ezeket fogja szeretni a delikvens, akár művészettörténész, akár kurátor, akár művész, a visszafogottabb dolgokat, és éppen egy ilyen barokkosabb, bővérűbb, olyan, tudom én, akkor meg azt fogja szeretni. Tehát mint a 70-es, 80-as évek, stb. Tehát, hogy ez így, hogy így hullámzik, ez az ízlésnek nevezhető konglomerátum, ami persze befolyással van az illető későbbi pályájára, illetve hát a ízlése is befolyásolja természetesen a szakmai érdeklődését és a általa szívesen alkalmazott megoldásokat, vagy akár az új, jonnan beemelendő megoldásokat, műformákat, stb. Tehát ez sok szempontból így van. Az tény, hogy a neoavantgárd örökségnek van egy ilyen puritán hagyománya, hogy értéknek tekinti a könnyedén elő, tehát hogy nem a technikai trúvájt részesíti előnyben, hanem a művelet, a gondolat szépségét és kézenfekvőségét részesíti a virtuóz technikával szemben előnyben, és ez engem is inspirál, tehát nem a virtuozitásra törekszem adott esetben. Persze, hát ugyanakkor ahhoz, hogy beálljanak az arányok, vagy létrejöjjön valamiféle harmónia, annak természetes velejárója egy bizonyos fajta mívesség, vagy kifinomult anyaghasználat sok esetben, ami csomószor láthatatlan, tehát így installációnál nagyon szakértő szem kell ahhoz, hogy a szögelési, rögzítési, kábelezési és egyéb megoldásokat átláss, tehát hogy a dolog eleganciáját, amire néha sokkal többet költök, mint magára az objektumra, tehát hogy ez itt is érvényesül persze egyfajta kifinomultság és szakértelem, amit hát persze csak a szakértő szem vesz észre igazából, mégis ott van az egész harmóniában az elem, csak mondjuk a kívülálló számára sokkal kevésbé átlátható módon, vagy még éppen nem látható módon. Tehát a mívesség, vagy a megformáltság természetes, organikus része a dolognak, anélkül, hogy a virtuozitásra törekedni kéne, sőt tulajdonképpen igazából egy kicsit szinte taszítónak is gondolom a virtuozitást, mert hát ugye könnyen vezet öncélú látszat eredményekhez. Úgyhogy hát igen, az ízlés az mindenkit befolyásol, de végül is az csak azon múlik, hogy éppen a bővérű vagy a aszketikusabb időszakban kapcsolódik-e be a buliba.